Sziasztok! A következő néhány percben szeretném nektek bemutatni, hogy milyen egyedi megoldások segítségével sikerült egy IT csapatot támogatni az agilitássá válás vagy agilissá válás örökös útján. Én Baggyas Tamás vagyok, és következzen egy néhány percben egy kis agilis transplantáció. Egy kis háttértörténet. Alapvetően egy IT csapat vagyunk, ahogy gondolom legtöbben közületek szintén IT területről érkeztek, és néhány évvel ezelőtt utolért minket az agilitás. Persze nem menekültünk előle, viszont valahogy sosem találtunk igazán meg benne azokat az eszközöket, amik a mi működésünkhöz igazán illeszkedtek volna. Ugyanis egyrészt vannak olyan feladataink, amik leginkább a Kanban szerint működhetnek, vagy működhetnének jól, hiszen vannak a felhasználóktól beérkezett kérések, hibák, feladatok, különböző olyan dolgok, amiket valamilyen fajta rangsor alapján a backlogba el tudunk helyezni, behúzni folyamataink közé, majd végül lezárás közeli állapotban megegyezni, hogy szerintünk jó, és fogadja el a megoldásunkat. Viszont ezen túl vannak olyan feladataink is, amelyek leginkább a Scrumban oldhatóak meg, hiszen tervezhetőek. Különböző iterációs ciklusokban, 2 hetes ciklusokban dolgozunk egyébként, itt most szintén kicsit spoilereztem. Előrevetítve tudunk tervezni velük. Ezek általában projektek vagy projektszerű feladatok, illetve ide tartozom különböző kisebb-nagyobb fejlesztések, vagy frissítések, karbantartás, amiket ténylegesen előre tudunk tervezni, sőt előre is kell terveznünk. Igen ám, de ezen túl vannak olyan feladataink, egyéb feladataink, amik nem szükségképpen sorolhatóak vagy húzhatóak bele ezekbe az eszköztárakra rendelkező keretekbe. Ilyen például a meeting turizmus, vagy mi is hívjuk, egyik megbeszélésről a másikra megyünk, hasznos információkat osztunk meg egymásról, hosszú-hosszú másodperceken keresztül, vagy ide tartozom még a különböző nem számított viszmajor esetek, amikor a rendszer hirtelen megáll. Ezt nehéz tervezni 2 hétre előre, hiszen ezek általában váratlanul történnek. Ide tartoznak még a különböző cseteken beérkező megkeresések, információ, segítségkérések, mint például sima chat ablakon keresztül, telefonon hívnak fel minket, vagy nagy Isten az ajtókon benyitnak és beköszönnek, hogy kis segítségre van szükségük. Valamint a rendszerek monitorozása, ami nem igazán kiszámítható, hogy most mennyi időt kell ténylegesen tölteni a monitorozásukkal, elég, ha rápillantunk és működik minden, vagy valóban egy kicsit gondozást igényel. Pont ez volt a kezdetben a problémánk, hogy nem tudtunk igazán jól választani, és egy kicsit spoilerezek, igazából a legjobb választás az, hogy mindent használunk. Tehát egy kicsit Kanban támogatással is dolgozunk, egy kicsit Scrum is van a napi feladataink, illetve a tervezési elvégzett feladatainknak a tervezésében, illetve beidőzítésében, valamint az egyéb olyan feladatainkat, amiket nem tudjuk sem a Kanban szerint, sem a Scrum szerint ráhúzni egy-egy kezelési metodikára, azokra kitaláltunk egy sajátos megoldásokat. Nem is igazából arról szeretnék mesélni nektek, hogy ez hogy mint működik, hanem inkább arról, hogy milyen eszközök voltak, amik minket segítettek abban, hogy ebben a hibrid megoldásban nekünk megfelelő módon tudjunk dolgozni. Először is ugye, ahogy mondtam, a Kanbant is használjuk szinte teljes egészében a napi folyamatainknál, hiszen az issue-k, amik beérkeznek a felhasználóktól, azok törődést igényelnek, és nem mindig olyanok, hogy ráérnek 2-3 hét múlva is, vagy egy-két iteráció később, hanem egy folyamatba kell kezelni. A Kanban esetében egyszerű volt a dolog, hiszen elvárásunk volt az, hogy legyen megoldási folyamatainkhoz illő az issue-knak az életútja. Hát ez nem egy ördöngösség, hiszen maga a Jira, akármelyik verziót is nézzük, szinte egy teljes arzenállal rendelkezik már alapból is, hogy testre szabhassuk a folyamatainkat, workflow, conditionok, validationok, tehát gyakorlatilag minden adott volt hozzá. Másik elvárásunk volt, ugyanis vannak mindig elvárásaink, hogy egy kicsit legyen automata a folyamat. Szeretünk dolgozni, de nem szeretünk pluszban. Bocsánat, van még 10 percem? Jó. Itt nekem 10 perc van, úgyhogy ehhez tartom magam. Szóval legyen kicsit automata egy-két folyamat, mert nem mindig szeretünk minden issue-t folyamatosan pesztrálni. Erre rendkívül jó megoldást adott nekünk az Automation for Jira, ugyanis rengeteg dolgot lehet benne automatizálni, illetve emellett még használjuk az issue filter subscription-eket, amikkel szintén szépen lehet emlékeztetőket kiküldeni, issue-kat zárni, státuszokat váltani, és ezáltal egy kicsit több életet és lehetőséget vinni a folyamatokba. Ám volt egy olyan igényünk, ami egy kicsit sokkal nehezebben volt megoldható, akár alap, akár
kiegészítő eszközökkel, ez pedig az, hogy a backlogunk legyen folyamatosan priorizálva. Itt alapvetően ilyen több lehetőség is lenne. Van egy dedikált emberünk, aki egész nap a backlogot nézi, és megfelelő logika alapján rendezi őket, az issue-kat, és mindig fölül van a legfrissebb, kivesszük és dolgozunk vele. A másik lehetőség, hogy vetésforgóban egyikünk mindig ezzel foglalkozik pár órát, aztán kicsit dolgozik, utána mások foglalkoznak vele. Lényeg az, hogy szeretjük volna, hogy a backlogunk az folyamatosan rendezve legyen, és ne az legyen, hogy az issue-k, amik beesnek, és nagy Isten fontosak lennének, azokat a backlog alján sokáig várakoznak. Mi a harmadik megoldást választottuk, készítettem egy scriptet, vagyis pontosabban a scriptet. Azért a script, ennek háttértörténetem mivel 10 perc, de majd, hogy ez a script, amely képes arra, hogy egy viszonylag kiforrott metodika alapján az issue-knak vannak alapértékeik, hogy mikor készült, ez egy fix dátum. Milyen issue típusról van szó, milyen prioritással rendelkezik, milyen súlyossága van, milyen határidő van esetleg beállítva neki, illetve hogy ha becsültünk rá megoldási időt, akkor az milyen hosszúságú. És ezekkel az értékekhez egy Fibonacci számot rendeltünk. Pusztán annyi volt a feladata a scriptnek, hogy fogta ezeket az értékeket, összeadta, majd egy viszonylag, elég hosszú, majdnem 100 soros scriptről van szó, alapján ezt az értéket összemeppelte, valamint ugye előfordult ezek után, hogy két issue-nak ugyanaz a Fibonacci mappelési értéke, ez esetben a másodlagos rendezési szempont az időpont volt. Amelyik issue régebb óta hever a backlogunkban, azért az egy prioritást kapott és előrébb került ilyen szempontból. Így gyakorlatilag volt egy olyan scriptünk, ami folyamatosan képes lenne futni a háttérben, és állandóan rendezni a backlogunkat. A folyamatosság azért nem volt szükségképpen kötelező, mert nem minden issue-ra szeretnénk, hanem csak azokra, amikkel tényleg fogunk foglalkozni. Így erre elkészült egy Adaptive Scriptner támogatásával egy script listener, amely bizonyos események kiváltására egy bizonyos típusú issue-kat átnézett, és amennyiben szükséges volt, ez esetben újra rendezte. Valamint ehhez készült egy másik, hiszen előfordulhat, hogy mivel időbeni változók is vannak a képletben, eltelt idő után is érdemes rendezni, ezért van egy kiegészítőnk, az Automation for Jira, és abba is lehet ilyen scripteket beletenni, ami 30 percenként lefut, az szintén újra átnézte a backlogunkat, és újra rendezte. Ezért gyakorlatilag egy embererőforrás felszabadítottunk, és mindig rendezett backlogunkat ugyanúgy tudtuk használni, mintha valaki állandóan kézzel rendezgette volna. Ez tök jól működött, megmondom őszintén, most már több mint egy éve működik, és még panasz nem volt rá részünkről. Másrésztről, ugye, ahogy mondtam, a Kanban mellett a Scrummal is foglalkozunk, de hát elég nehéz úgy tervezni, hogy emellett Kanbanozunk is. És itt újra gondoltam az egészet. Mi vagy, ha megfordítanánk? Ugye itt láttunk nagyon jó előadásokat, meg voltak, hogy lesznek workshopok is, amik az erőforrás tervezésről szólnak. Mi ezt megfordítva azt gondoltuk, gyere még közel kicsit, hogy mi van akkor, hogyha inkább azt mondjuk meg, hogy mennyi tervezhető az adott embernek. És erre készítettem el a nótát, ez a naplózott óra alapú tervezési asszisztens, amely az adott felhasználóknak az eddigi worklogja alapján megmutatta, ez most speciál a csapatnak a worklogja, de ki lehet választani felhasználókat is, megmutatta, hogy az adott évre vonatkoztatva 3 típusra soroltuk be az issue-kat. A Scrum típusú issue-k, Kanban típusú issue-k, és minden más, ami egyébként, hogy mondtam, az egy és a többi feladatba tartozik bele. És ez alapján megmondta a program, hogy egyrészt mennyit worklogoltunk, volt egy minimum, amit ezzel el kellett volna érnünk, nem mindig sikerült, de nagyon dolgoztunk rajta, és adott egy támpontot ahhoz, hogy a naplózott órák alapján, valamint egy adott minimális, azt hiszem 7,5 órát lőttem be végül, hogy annyit kellene worklogolnunk, mennyi az az idő, amit minimum vagy maximum lehet terveznünk, mondjuk akár következő 9 vagy 10 napra vonatkozólag az adott embernek. A pointet megtalálom, itt tudtunk variálni, hogy hány napra szeretnénk tervezni az adott illetőnek, és megadta, hogy ugye vagy storypoint, vagy pedig órában, hogy hány órát lehet Scrumban tervezni, ha az elmúlt x időszakra vonatkozva ugyanilyen fajta módon kell majd dolgoznia. Itt nem látszik, itt alatta volt egy naptár, amit kivettem GDPR, meg egyéb 4-3 betűs szavak miatt, ahol benne vannak a szabadságaink, szóval hát ott van egy lapon is a szabadságunknak a megjelenítése. Így akkor lehetőségünk volt arra, hogy úgy tervezzünk, hogy ne legyünk sem túltervezve, sem alultervezve, hiszen ha jól worklogolunk, már pedig kötelezően kell worklogolnunk, hiszen ez alapján vagyunk mérve rendesen, akkor ez a program segített nekünk a tervezésben, ami tök jó volt. És eljutottunk addig a pontig, hogy már tök jól tudtunk dolgozni, kanbanisztikusak voltunk, Scrum milyen is túl voltunk, és szerettük volna ezt a userek le is tudják követni a folyamatainkban. Ami
Ja igen, a megoldás egyébként a Packet Query for Confluence és a Google segítséggel, Google csátokkal sikerült. Záró gondolat előtt, Attila segítségével elmondjuk, hogy a transzparencia is nagyon fontos volt, és próbáltunk issue-kat megmutatni, hogy hogyan haladnak a folyamataink, amire az alap Kanban boardunk nem volt jó, hiszen nem láthatják a userek azokat issue-kat, amikhez nincs láthatósági joguk. Ezért készítettem hát igen, szomorú felhasználókat eredményezett, készítettem egy olyan Confluence kiegészítéses makrót, tehát nem appot, hanem egy egyszerű makrót fejlesztettem, amely transzparensen, anonim módon az összes backlogunkban, meg összes issue-unkat megmutatta, és így láthatták a felhasználók, hogy az ő issue-ja hanyadik a sorban. Annélkül, hogy bármilyen szenzitív információ kikerült volna, most ilyen photoshopoltam az arcokat, de hát a belső ügyfeleknél azért ez nem számít. Így gyakorlatilag mindenki tudhatja, hogy az ő issue-ja 22., így a sorszám alapján türelmesebben vár. Köszönjük. És a kérdésre válaszolva, hogy működhet-e? Igen, működhet. Köszönjük szépen!